Képzeld el, hogy holnap reggel felébredsz, és rajtad kívül egyetlen ember sem maradt a földön. Budapest utcái üresek, a lámpák még világítanak, az autók ott állnak az utakon. Egy darabig úgy tűnik, mintha semmi sem változott volna. Csak hogy nincs, aki hazamenjen. Nincs, aki megjavítsa az erőműveket, működtesse a városokat, vagy bekapcsolja a szivattyúkat. És miközben az általunk felépített civilizáció lassan leáll, valami más elkezdődik. A természet visszatér. Napok alatt, évek alatt, évszázadok alatt. Az utak repedezni kezdenek, az épületeket benövi a növényzet, az állatok elfoglalják a városokat. Évmilliók múlva pedig már alig marad valami, ami bizonyítaná, hogy valaha itt voltunk. De pontosan mi történne az első órában? Mi omlana össze néhány nap alatt? És mennyi idő kellene ahhoz, hogy a Föld végleg elfelejtsen minket? Induljunk el egy úton, ahol az emberiség eltűnik, és nézzük meg, mi marad utánunk. Az emberiség egyik pillanatról a másikra eltűnt, és az első órákban szinte semmi sem változik. A lámpák tovább világítanak, a szerverek tovább dolgoznak, a gyárak gépei még működnek, a televíziók műsorai pedig akár órákon keresztül is futhatnak tovább, mintha semmi sem történt volna. A különbséget csak az jelzi, hogy többé nincs senki a másik oldalon. A világ ugyanis tele van olyan rendszerekkel, amelyek képesek bizonyos feladatokat önállóan elvégezni. Az elektromos hálózatok automatikusan reagálnak a terhelés változásaira, az adatközpontok és szerverek pedig emberi beavatkozás nélkül is tovább működhetnek egy ideig. De ezek az automatizált rendszerek nem örök életűek. Ha valahol meghibásodik egy berendezés, nincs technikus, aki kicserélje. Ha egy rendszer túlterhelődik, nincs mérnök, aki beavatkozzon. Ha elfogy egy üzemanyagkészlet, nincs senki, aki újra töltse. És vannak dolgok, amelyek már az első órákban megváltoznak. A városokban elhallgatnak a hangok. Nincsenek járókelők, nincs forgalom, nincs beszéd. Az üzletek ajtajai zárva maradnak, a közlekedési lámpák pedig tovább működhetnek egy ideig az üres kereszteződések fölött. A civilizáció azonban még áll, nem omlik össze egyetlen pillanat alatt. Csak eltűnik belőle az a valami, ami minden nap újraindította, az ember. És miközben a világ tovább működik, lassan elindul egy folyamat, amelyet már senki sem fog megállítani. Egyetlen nap telt el. A civilizáció nagy része még mindig ott van, ahol hagytuk. Az épületek állnak, az utak nem tűntek el, a boltok polcai tele vannak. A zaj lassan elhalkult. Nincsenek dudák, beszélgetések, repülőterek hangjai. A világ egyik napról a másikra szokatlanul csendessé válik. És miközben mi már nem vagyunk jelen, az állatok elkezdik felfedezni az üresen maradt tereket. A háziállatok helyzete különösen érdekes. Több millió kutya és macska maradna emberi gondoskodás nélkül. Egy jelentős részük nem tudna alkalmazkodni, de lennének közöttük olyanok, akik gyorsan visszatérnének a vadonhoz. Az állatkertekben tartott fajok sorsa még bizonytalanabb lenne. Sok állat rövid időn belül elpusztulna, mások pedig kiszabadulhatnának. A városok peremén közben megjelennének az első vadon élő állatok. Rókák, vaddisznók, szarvasok és madarak olyan helyeken mozognának, amelyeket korábban elkerültek az emberek miatt. De a természet ekkor még nem foglalja vissza a világot. Ehhez több idő kell. Az első 24 órában csupán megjelenik egy új erő, amely eddig háttérbe szorult. A természetnek nincs szüksége arra, hogy bármit is tegyen. Elég, ha az ember többé nem avatkozik közbe. És az igazán látványos változások még csak ezután kezdődnek. Mielőtt tovább megyünk, egy pillanatra szeretnélek megkérni valamire. Ha érdekesnek találd ezt a történetet, nyomj egy lájkot a videóra. Ez sokat segít abban, hogy a csatorna még több emberhez eljusson. Egy hét telt el azóta, hogy az emberiség eltűnt. Ekkora már nem csak a mindennapi élet állt le. Azok a rendszerek is sorra kezdenek összeomlani, amelyekről addig szinte észre sem vettük, hogy folyamatosan működtetik a civilizációt. Az elektromos hálózat egyre több helyen válik instabilá. Az erőművek egy része automatikusan leáll, máshol pedig a tartalékrendszerek veszik át a működést. De ezek sem működhetnek örökké. És van egy különösen veszélyes következmény, az atomerőművek. Egy reaktor leállítása nem jelenti azt, hogy azonnal megszűnik a hőtermelés. A láncreakció ugyan leáll, de a fűtőanyag még hosszú ideig jelentős hőt termel, ezért folyamatos hűtésre van szükség. Normális esetben ez több egymást tartalékoló rendszer biztosítja. De ha megszűnik az elektromos ellátás és a tartalék energiaforrások is kimerülnek vagy meghibásodnak, a hűtés fokozatosan elégtelenné válhat. A legsúlyosabb esetben a reaktorban a fűtőanyag túlmelegszik és megolvadhat, ami radioaktív anyagok környezetbe jutásához vezethet. Az emberiség tehát nem csak egy működő civilizációt hagy maga mögött, hanem több száz olyan ipari létesítményt is, amelyek felügyelet nélkül veszélyessé válhatnak. És nem csak az atomenergia jelent problémát. A bányákban megszűnik a víz kiszivattyúzása. A mélygarázsok és metróalagutak lassan megtelnek vízzel. A szennyvízrendszerek működése pedig egyre több helyen leáll. Közben a hűtés nélkül maradt élelmiszerraktárak és üzemek is fokozatosan használhatatlanná válnak. Egyetlen hét alatt tehát valami alapvető változik meg. A civilizáció már nem csak működni nem képes, hanem bizonyos helyeken veszélyessé is válik. És miközben ezek a rendszerek lassan elcsendesednek, a természet már készen áll arra, hogy elfoglalja az utánuk maradt teret. Eltelt egy év.
A világ, amelyet az emberiség hátrahagyott, már nem ugyanaz, mint amit ismerünk. Nem azért, mert eltűntek volna a városok, hanem azért, mert lassan elveszítik azt a formát, amit mi adtunk nekik. Az aszfalt repedéseiben megjelennek az első növények. A csapadék beszivárog a burkolat alá, a fagy pedig minden télen tovább tágítja a repedéseket. Ahol korábban utak és járdák választották el egymástól a természetet, ott lassan fű, moha és gyomnövények jelennek meg. A házak állapota is romlani kezd. A tetőkön összegyűlő víz beszivárog a szerkezetekbe, a faelemek korhadni kezdenek, a korrózió pedig lassan megtámadja a fémet. Egyes épületek még hosszú ideig stabilak maradnak, másoknál azonban már egyetlen komolyabb vihar is jelentős károkat okozhat. És közben a városok élővilága is megváltozik. A korábban elkerült területeket egyre több állat veszi birtokba. A természet azonban nem egyszerűen visszafoglalja a városokat, átalakítja őket. A parkok határai eltűnnek, a növényzet átterjed az utakra, az üres épületek pedig lassan az új ökoszisztémák részévé válnak. Egy év az emberiség nélkül még nagyon rövid idő, de a Föld már megmutatja, milyen gyorsan változhat meg egy világ, ha többé nincs senki, aki megállítsa ezt a folyamatot. 10 év telt el. A városok még mindig felismerhetők, de már egyre nehezebb őket annak látni, amik egykor voltak. A hidak állapota folyamatosan romlik, ahol korábban minden négyzetmétert megterveztek, ott most a növényzet szabja meg a határokat. A beton azonban lassan adja fel. Az utak nagy része használhatatlanná vált. A burkolatok megrongálódtak, a felfestések eltűntek, és egyre több helyen a növényzet nőtte be az egykori közlekedési útvonalakat. A gépek sorsa egészen más. Az autók nagy része használhatatlanná válik. A gumiabroncsok tönkre mennek, a fémalkatrészek rozsdásodnak, az elektronikai rendszerek pedig fokozatosan elhasználódnak. Az egykor több milliárd járműből lassan rozsdásodó tárgyak maradnak. De nem minden tűnik el ilyen gyorsan. Az emberiség legnagyobb építményei közül néhány továbbra is áll, bár korán sem olyan állapotban. Hidak, gátak, alagutak és felhőkarcolók emelkednek a táj fölé, miközben körülöttük egyre kevésbé látható az a világ, amely létrehozta őket. És talán ez a legfurcsább. A civilizáció nem egyszerűen eltűnik, rétegekre bomlik. Először eltűnnek a mindennapi tárgyak, aztán az utak és a járművek. Később az épületek nagy része is összeomlik. A Föld pedig lassan újra egységes tájjá alakítja azt, amit mi mesterségesen darabokra szabdaltunk. 10 év után még tudnánk, hogy itt emberek éltek. De már most elkezdődik egy sokkal hosszabb folyamat. Az idő elkezdi eltörölni a bizonyítékokat. 100 év telt el. Az emberiség eltűnése már nem egy friss esemény. Nincs élőlény a Földön, amely emlékezne arra a világra, amelyet mi építettünk. A városok helyén azonban még mindig találhatunk valami egészen furcsát. Azokat az építményeket, amelyeket az idő nem tudott teljesen eltüntetni. Egy hatalmas gát még mindig állhat egy folyó útjában. Egy alagút mélyén megmaradhatnak a betonfalak. Egy monumentális kőépület pedig akár évszázadokon keresztül is felismerhető maradhat. De ezek már nem épületek a szó hagyományos értelmében. Nincs bennük világítás, nincs fűtés, nincsenek ajtók, amelyek mögött emberek élnek. Csak üres szerkezetek, amelyek lassan a táj részévé válnak. És vannak még különösebb nyomok. Egy vasúti sín, amely egy erdő közepén ér véget. Egy betonút, amelyet már fák vesznek körül. Egy hatalmas kőből és fémből készült szerkezet, amelynek eredeti célját talán már senki sem tudná megmondani. A természet közben teljesen új egyensúlyt alakított ki. Azok a fajok, amelyek korábban az ember miatt visszaszorultak, új területeket foglalhattak el. Más, általunk létrehozott vagy elterjesztett fajok eltűnhettek. Az ökoszisztémák pedig egy évszázad alatt olyan irányba változhattak, amelyet ma még nehéz lenne pontosan megjósolni. De a legfontosabb változás nem a felszínen történt. A civilizáció tárgyai lassan bekerültek a talajba, az üledékekbe és a környezetbe. Egy évszázad után még bőven vannak bizonyítékaink arra, hogy itt egyszer élt egy különös faj. Csak hogy innentől már nem az a kérdés, mi marad meg utánunk, hanem az, hogy meddig maradhat meg. Ez pedig már a következő 1000 év története. 1000 év telt el. A felszínen szinte semmi sem emlékeztet arra a világra, amelyet az emberiség épített. De ha valaki ekkor kezdené kutatni a Föld múltját, nem a romokat kellene keresnie, hanem a talajt. Mert amit az ember épített, annak jelentős része idővel eltűnhetett. Amit azonban a környezetbe juttatott, az sokkal mélyebben beépülhetett a bolygó történetébe. Az ipari korszakból származó mesterséges anyagok és vegyületek egy része bekerülhetett az üledékekbe. Műanyag maradványok, szokatlan fémkoncentrációk és más emberi tevékenységhez köthető anyagok olyan rétegekben jelenhetnek meg, amelyek természetes körülmények között egészen más összetételűek lennének. És vannak még árulkodóbb nyomok. A nukleáris korszak bizonyos radioaktív izotópjai sokkal tovább fennmaradhatnak, mint maga a civilizáció, amely létrehozta őket. Egy jövőbeli kutató számára ezek nem egyszerű szennyeződések lennének. Egy eltűnt civilizáció bizonyítékai. De nem csak az anyagok árulkodnak rólunk. Az ember megváltoztatta az élővilág elterjedését is. Fajokat vitt át kontinensek között, másokat kipusztított, és olyan ökológiai változásokat indított el, amelyek következményei jóval tovább élhetnek, mint maga az ember. 1000 év múlva tehát már nem az lesz a kérdés, hogy hol voltak a városaink, hanem az, hogy miből tudhatjuk, hogy egyáltalán léteztünk. És miközben a felszínen szinte minden bizonyíték eltűnik, a Föld mélyén egyre világosabban kirajzolódhat egy rövid, különös korszaknyoma, az emberi korszaké.
1 millió év telt el. Ekkorra a Föld már olyan világ, amelyet egyetlen ember sem ismerne fel. A kontinensek lassan elmozdultak, az éghajlat számtalanszor megváltozott, és fajok ezrei jelentek meg vagy tűntek el. De van valami, ami még ennél is érdekesebb. Az emberiség hatása nem feltétlenül tűnt el azzal, hogy az ember eltűnt. Egyes fajokat végleg elveszített a bolygó. Másokat viszont az ember juttatott el olyan kontinensekre, ahol korábban soha nem éltek. Ha ezek közül valamelyik túlélte az ember eltűnését, leszármazottai akár 1 millió év múlva is egy olyan ökológiai változás részei lehetnek, amely nélkülünk soha nem történt volna meg. És ott van valami még maradandóbb, az evolúció. Az ember nem csak fajokat pusztított ki vagy terjesztett el. Mesterséges szelekcióval több ezer állat és növényfaj fejlődését is megváltoztatta. Kutyák, szarvasmarhák, búza, kukorica. Olyan élőlények, amelyek mai formájukban elképzelhetetlenek lennének az ember beavatkozása nélkül. 1 millió év azonban az evolúció számára óriási idő. Ha ezekből a fajokból néhány túlél, addigra teljesen új irányokba fejlődhetnek. Egy jövőbeli kutató pedig talán egy olyan állat maradványait találja meg, amelynek eredete egészen a mi civilizációnkig vezethető vissza. És talán ez lesz az emberiség legfurcsább öröksége. Nem az, amit megépítettünk, hanem az, amit megváltoztattunk. Egy kihalt faj, egy átalakított ökoszisztéma, egy evolúciós vonal, amely soha nem létezett volna nélkülünk. 1 millió év múlva lehet, hogy egyetlen emberi tárgy sem lesz felismerhető. De egyes élőlények történetében még mindig ott lehetünk. Nem emlékként, hanem az evolúció egyik láthatatlan fordulópontjaként. Több 10 millió év telt el azóta, hogy az utolsó ember eltűnt. A városoknak nincs nyoma, a határok megszűntek. Az általunk épített világ lassan beolvadt a bolygó történetébe. A Föld pedig közben nem állt meg. Új fajok jelentek meg, mások eltűntek. A kontinensek tovább vándoroltak, a hegyek emelkedtek és erodálódtak, az óceánok pedig újra és újra átrendezték a felszínt. És talán ez a legfontosabb felismerés. A Földnek soha nem volt szüksége ránk. Mi gyakran úgy beszélünk a bolygó megmentéséről, mintha maga a Föld lenne veszélyben. Pedig a bolygó története során már voltak olyan időszakok, amikor az élet szinte teljesen összeomlott. A dinoszauruszok eltűntek, jégkorszakok jöttek és múltak el, kontinensek szakadtak szét. A Föld pedig minden alkalommal továbbment. A kérdés azért nem az, hogy mi történne a bolygóval nélkülünk, hanem az, hogy mi történne velünk nélküle. Mert a Föld nem azért működik, mert mi vigyázunk rá. Mi vagyunk azok, akiknek szükségük van a stabil éghajlatra, a termőföldre, a tiszta vízre és arra a törékeny egyensúlyra, amelyben a civilizációnk létrejöhetett. Ha egyszer eltűnnénk, a bolygó nem gyászolna, nem venne észre bennünket. Egyszerűen tovább forogna. És talán ez az emberiség egyik legfontosabb felismerése. Nem mi vagyunk a Föld történetének főszereplői, csak egy rövid fejezet vagyunk benne. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha érdekelnek a világ legérdekesebb történetei, iratkozz fel a csatornára, és találkozunk a következő videóban.